Április 11-én József Attila születésnapján ünnepeljük a Magyar Költészet Napját. Verset olvasni jó? Hogy miért? Mert megmelengeti a lelkünk. Mert úgy fogalmazza meg érzéseinket, gondolatainkat, ahogy mi nem tudjuk. Vasalbert szavaival. Mikor a vers fakad, egy pillanatra minden más megáll. Csak alig-alig dobban a szívünk, mint patak, akit a tél mederbe zár. Egy pillanat, s a lelkünkön Lábújhegyen megy át, egy messziről jött csöndes idegen. Tavaszi szélosan át néha, így az alvóligeten. Mi azt mondjuk, szeretlek. De József Attila ezt így mondta. Szeretlek, mint anyját a gyermek, mint mélyüket a hallgatag vermek. Szeretlek, mint a fényt a termet, mint lángot a lélek, test a nyugalmat. Szeretlek, mint élni szeretnek halandók, amíg meg nem halnak. Mi azt mondjuk, hogy ma jó kedvünk van, vagy azt, hogy rossz napunk van. De Revicki Gyula azonban így. Ragyoghat nap az égen, te sötétben feketébe látsz mindent, ha bánatod van, míg a kedved lángra lobban. Minden érted van teremtve, télen is jársz rózsakertbe. A nap is csak rád ragyog, kik itt laknak, angyalok. Mi azt mondjuk, hiányzik az anyukám, de Vörös Sándor azonban ezt így vetette papírra. Ó, ha cinke volnék, útra kelnék, hömpölygő sugárban énekelnék, minden este, morzsára, búzára, visszaszállnék anyám ablakára. Ó, ha szellő volnék, mindig fújnék, minden bő kabátba belebújnék, nyári éjjel, fehér holsütésen, elcsitulnék jó anyám ölébe. Mi azt mondjuk, érzékeny, megértő ember vagyok. András Iréka csodás szavaival, pedig így. Nem tudom másban, hogy vannak a dolgok, csak sejtem, de ami kívül fájdalom, öröm, az azonnal helyet talál bennem. Tengerni érzem, a semmiből hirtelen rám ront, néha átkozom ezt, néha pedig áldom. Kint a fenyőn egy cinke, magyarónyi szíve bennem dobban, egy bálna sóhajt a tenger mélyén, és én érzem a mellkasomban. Mi azt mondjuk, szeretek a természetben lenni. Petőfi azonban így írt erről. Ottan némán mozdulatlan álltam, mint a gyökeret vert volna a lábam. Lelkem édes mély mámorba szédült, a természet örök szépségétől. Ó természet, ó dicső természet, mely nyelv merne versenyezni véled? Mi nagy vagy te, mentűn inkább hallgatsz, annál többet, annál szebbet mondasz. Mi úgy mondjuk, hogy szakítsunk, de Ady Endre ezt így fogalmazta meg. Törjön 101-szer, 100-szor tört varázs. Hát elbocsátlak még egyszer, utolszor. Ha hitted, hogy még mindig tartalak, s hitted, hogy kell még elbocsáttatás, 100-szor sújtottan dobom én feléd, feledésemnek gazdag úrpalástját. Mi azt mondjuk, legyél jó ember. Bényai József azonban ezt ilyen gyönyörűen fogalmazza meg. A világot úgy is ki kell bírni. Ne engedd a virágokat sírni. Ne engedd a madarakat félni, a hűséget hóban elvetélni. Az álmokat este megalázni, almafákat áprilisban fázni. A perceket ne engedd megállni, ablakokat örökre bezárni. Ameddig a vállad íve bírja, vigyázz minden virágtalan sírra. Tanulj könnyet, sebet, jajt szeretni, valakinek embernek kell lenni.